Állj, valaki hív. Owen McKendry hív. Halló? Mondjad, Gergely! Szia, Owen McKendry! Na, mondjad! Figyelj csak, elértük élőadásba az 5000 lájkot, és megígértem, hogy egy kedves videós barátomat, aki felveszi, azt felhívom, és hát téged is hívtalak, ugye nem vetted föl, de hogy most... De most élő van? Most 3791 ember hallgat téged. Ki nevettél? Nem. Szia, mi a helyzet? És mit mondjak? Hát, hogy mindjárt megvannak 200 000 feliratkozó, úgyhogy az összes gerilla gratulál. Hát még most kell már csak 200, de amúgy most 200 kell? Aha, szóval most akartam live-olni, hogy... Na! Hát, ha meg lesz... Ha live-olsz, raidellek, tudom, hogy híresebb vagy, de szerintem tudnék oda vinni 200 embert. És akkor meg... Híresebb, de nem így játszunk. Nem így játszunk? Nem vagyok híresebb, nem vagyunk. Nem vagy híres ember? És még szerény is! Ilyen egy igazi kokonosi. Mindig az voltam. Kokonosi voltál mindig? Hát én az vagyok. Na, akkor megnyugodtam. Igen. Na, hát akkor mindenkit üdvözlök ott, aki most hallgat engem most akkor ottan. Na, hát mi is üdvözlünk téged, és reméljük, hogy látjuk a live-ot, ahol 200 000 Szeretem a gerillákat. Nem tudom amúgy, hogy milyen live, nem tudom, lehet először beszélgető videót akartam, de most izét akarok. Most lehet játszok egy kis péntek 13-at, nem tudom. Az jó játék, hallod, de a PlayerUnknown még jobb, nagyon vonz. Mindig nézem, ahogy játszol, és mindig megjön a kedvem, csak meg kéne venni. De most itt elkezdett felfele pörögni a feliratkozás, de ezek a gerillák ne azért jöjjenek ide, hogy utána leiratkozzanak. Ezek a gerillák hűségesek, Owen. Hűségesek. Csak akkor iratkozzatok fel, hogyha kedveltek is egy minimál. Mi most elkezdtek feliratkozni? Hát fel, ja. Nem áll kajak! Nem tudom elindítani a live-ot, ne csináld! Nem áll most kajak! Gyerekek! El a live-ot! Elkezdett pörögni fölfele? Lesz meg! Mennyi kell? Állíts le őket! Ne iratkozzatok! Ezt nem vágjátok ki! Kevesebb, mint 150! Állj! Én live-ba akartam! Hát felsőbb, itt vagy boxerbe! Hát öltöz fel! Hát én nem tudok ilyen gyorsan! Öltöz fel, mert meg lesz a 200 000 Owen! De ezt most miért mondod? De most még kellett neki mondani? Húbad meg! Én nem mondtam semmit! Hallgatjám! Mennyi kell? Anyád! Sok? Nem! A kevesebb, mint 100! Baszd meg! Na már! Gyerekek, ezt élőbe kell nézni! De nem már! Hát fel sem tudtam venni a... Nem igaz! Várjál ki, ez a sikala! Ez most nem áll! Indítsál valami live-ot! Úristen! Nem áll most kajak! Jó vonalban vagy, uram! Itt vagyok! Itt vagy? Itt! Jó! Várjál! Hát öcsém, hallod? Hát még húgyozni sem volt időm. Hát ez hihetet. Hát ez nem kellett volna. De én nem mondtam semmit! Már túlment! Megvan! Na jó! Mi a szar? Nem tudtam lereagálni. Gyerekek, megvan Owennek a 200 000! Az igen! Owen, mit szólsz, hogy részese lehettem a 200 000 feliratkozásaidnak? Vagy nem tudom, hogy mondjam. Hát akkor a te live-odban lesz ez megítélve. Na! Vágj ki! Hát ez hihetetlen. Gyerekem, az 200 126! 7, 8. 8, 9. Owen! Öcsém, jól! Hát nagyon, de még sírni se tudok, vagy sem akartam, de... Ja, sírni se tudok! Gyere! Ez így nem fel, Gerikém. Egészségedre! Meghívlak egy fagyira. Meghívlak fagyira, Geri. Feltétlenül Debrecen szép város, majd jövök. Jó?